magántulajdon volt az alapja a demokráciának, ami annyira fontos. Kigler! Gyere be. Most gyere. Jobbról a második. Kiúzta az ős közösséget. Szemétmázlista. Izgulsz? Kicsit. Ez honnan van? Találtam. Olyan, mint egy piramis. Muti? Belenézek, kiúzod Egyiptomot. Persze. De tényleg tetszett? Mit akarsz még? Hát 6-os nem adhat. Jaj, köszönöm, de nem csak Atén tudtam egyébként. Jó. Hallottad, Atént Zsófikám. hoztam, és teljesen simlán anyagban az Bocsánat, egész. uram. A szakfelügyelő meg teljesen készen volt. Azt mondta, fel vagyok véve az egyetemre. Egyébként rájöttem. Az a lényeg, hogy ne úgy kezded, mint hogyha bemennél egy felvételére, vagy mint hogyha érettségiznél, hanem mint hogyha egy játékra mennél be, mint hogyha műveltségi vetélkedőre. És ha így fogod fel, akkor teljesen sima az egész. Maradj, mi a tétel? Ő az ókori Egyiptom. Az ókori Egyiptom, hát ugye